kormány járványügyi intézkedéseit bírálta a parlamentben az MSZP társelnöke. Tóth Bertalan szerint a dolgozók, a családok és a nyugdíjasok nem kapnak elég védelmet a kabinettől, miközben a kormány hatalmas pénzeket juttat a haverokhoz és egyetemeket Einstandol. Tóth Bertalant kérdezzük. Az MSZP társelnöke, jó estét kívánok! Jó estét kívánok. Ott folytathatjuk, ahol Gyurcsány Ferencre az imént abba hagytuk, vagy hát majdnem a legvégénél. Ő ugye ostorozta a kormányt azért, mert úgy tesz, mint a kormányozna, és szerinte elbukott ebben a feladatban, hogy most konkrét helyzetben kellett volna megoldásokat találnia. Ön is így látja? Igen, én arról beszéltem a parlamentben, hogy ugye a felhatalmazási törvényről fogunk tárgyalni az elkövetkezendő napokra, erről fogunk újra szavazni, hiszen lejárt az a 90 nap, amire felhatalmazást kért még novemberben, jól emlékszem, a miniszterelnök. És hát arról beszéltünk, hogy ebben a három hónapban ezzel a felhatalmazással hogyan élt, hogyan nem élt, vagy hogyan élt vissza a kormányzat. És én azt mondtam, hogy két fontos fogalom, ami ebben a helyzetben, a vírus helyzetben és a felhatalmazás során nagyon fontos, ez a bizalom és a felelősség. Bizalom kérdésben a miniszterelnök megbukott. Tehát az, amire ő kért felhatalmazást, abból keveset teljesített, szűk markú volt az a segítség, amit ígért a magyar embereknek, de másrészt pedig alaptörvénybe foglalta a lopást, ellehetetlenítette a Színház és Filmművészeti Egyetemet, ez a kormányzat az egyetemek önállóságát éppen most veszik el, és lehetne sorolni. Nem erre hát kapott. Erre nyilván azt mondanák, hogy nem, nincs alaptörvényben a lopás, ön mire gondol? Hát arról, hogy a közérdekű alapítványok pénzét nem lehet visszavenni, csak visszakanyarodott a harmadik pontjához, az az egyetemek. És bocsánat, a másik nagyon fontos ugye ott meg azt mondták, éppen most hangzott el a parlamentben, hogy hát egy új korszak kezdődik a felsőoktatás történetében, egy fénylő korszak. Hát ugye az új korszaknak az a lényege, hogy létrehoznak egy kuratóriumot, oda beültetnek 5-7-9 embert, akik életük végéig ott fognak ülni, és ha valamelyikük... 9 évig, és aztán ki tudja. Ne, hát ugye, és ugye, hogyha valamikivel valami történik, vagy éppen ez lejár, akkor saját maguk fognak az utánpótlásról majd szavazni, tehát az alapító elveszíti a felügyeletet az egyetem fölött, ez a kuratórium lesz mindennek az irányítója, és mindennek az ura ezeken az egyetemeken, de ugye, amit mondtam az előbb, a felelősség kérdésköre. Erről nagyon sokat beszéltünk itt ebben a stúdióban is, hogy a miniszterelnök még októberben talán arról beszélt, hogy minden felelősség a kormányé, minden felelősség az övé. Aztán utána hallottuk, hogy az operatív törzs a felelős, aztán Brüsszel a felelős, itt ma is, hogy az ellenzék miért felelős, a saját felelősségéről nem beszél. Hát illetve büszkén sorol számokat, adatokat, amelyek azt bizonyítják, hogy a járványkezelés Magyarországon mennyire jó volt. Ugye perceken keresztül olvasta a miniszterelnöki válaszban. Erről nyilván Churchill híres idézete jutott eszünkbe, milyen statisztikát jó, igen, ezt használni is hogyan. Ezt én értem, de ugye ebben a számháborúban nagyon nehéz értelmesen győzni, úgyhogy megértsék az emberek. Arra érdemes appellálni, hogy az emberek saját maguk, a saját bőrükön érzik azt, hogy kaptak vagy nem kaptak. Ha kaptak, miféle segítséget kaptak. Ha nem kaptak, mivel indokolták, hogy miért nem jár nekik. Talán ezzel egyszerűbb, mint a számháborúba belemenni. Teljesen egyértelmű, hiszen a vendéglátósok garmadája, akik Facebookon is mindenhol megosztották a saját sorsukat, hogyan megy a tönk szélére a vállalkozásuk, hogyan érik fel a tartalékaikat, hogyan érik fel a saját vagyonukat, hogy fenntartsák a saját vállalkozásukat, mennyire nem kapják meg azt az állami segítséget, azt a szűkmarka állami segítséget, amit ígértek nekik. De ott vannak azok az adatok, amik arról szólnak, hogy több mint 500 000 nyugdíjas, kevesebb mint 100 000 forint nyugdíjban részesül, hogy majdnem 300 000 nyugdíjas van veszélybe, hogy a szegénységi küszöb alá csúszik. Beszélünk itt azokról a munkavállalókról, akik ebben a nagyon rugalmas munkarendben, amit a fideszes többség megszavazott, most éppen a túlóra pénzüket veszítik el, vagy
vagy a műszakpótlékukat veszítik el, tehát alatt kevesebb a jövedelmük. Tehát lehetne sorolni valóban sok-sok olyan dolgot, amit az emberek a saját bőrükön éreznek, és az, ami a kormányzati munka megítéléssel kapcsolatban is történik, ott is egyre inkább világossá válik, hogy az oligarchák mentése fontos a kormányzatnak, az emberek megsegítése nem. És maga Orbán Viktor mondta el egy gazdasági fórumon, hogy sikerült ellenállni annak a kísértésnek, hogy ő fogalmazott, hogy segélyt adjanak embereknek ebben az időszakban, ilyen segítség elmulasztásának, segítségnyújtás elmulasztásának tekintjük, mert munka alapú társadalom van, ugye? És azt mondja, hogy aki nem végez munkát, annak miért kéne segélyt vagy segítséget adni. És én föltettem azt a kérdést, hogy és Mészáros Lőrinc milyen munkát végzett a 18 milliárd forintos állami támogatásért, amellett, hogy több száz embert elbocsátott. A teniszszövetség milyen munkát végzett azért a több milliárd forintért, amit megkapott. Semmilyen Zsolt milyen munkát végzett azért, hogy a híres neves vadász kiállítását tovább tömködjék milliárdokkal. Tehát lehet sorolni sok-sok olyan ügyet, amiben volt pénz, munkanélkül kaptak segélyt és segítséget a Fidesz háttéremberei, az oligarchák, miközben az álláskeresési áradék összege nem emelkedett, ideje nem hosszabbodott meg, a bérkiegészítés nem ért el, a környező országbeli támogatások szintjét sem, tehát nagyon szűk markú volt a kormányzat, oda nem jutott, a máshova pedig munkanélkül nagyon sok pénz jutott. Az előző beszélgetést még azzal fejeztük be, hogy lesz 106 helyen előválasztás. Erről akkor most kijelentő módban megállapodás született a pártok között, hogy minden országgyűlési egyéni választókörzetben lesz előválasztás? Az MSZP nyitotta arra, hogy mind a 106 körzetben legyen előválasztás. Nyilván sok pártnak ez az igénye, mi nem fogunk ennek ellenállni, bár azért az a véleményünk, hogy az a 15 egyéni győztes, aki összefogás nélkül is meg tudtak nyerni egy választókerületet, azért nekik van egy komoly legitimitásuk, és van egy komoly társadalmi támogatottságuk, de ha ebben születik konszenzus, akkor az MSZP készen áll, hogy mind a 106 körzetben megmérettesse magát. Lesznek kemény csatek, ugye az egyik az rögtön ma látszott már, hogy Zuglóban elindítja a Momentum Hatházi Ákost a zuglói jelöltjükkel szemben, aki most is országgyűlési képviselője a területnek. Van értelme ilyen súlyú nagy ágyukat egymással szembe indítani? Én örülök annak, hogyha az ellenzéki oldalon vannak nagy ágyuk, nyilván nekik is... Hát Tóth Csabát ismerik, hogyha... az uglóiak jól ismerik, Hatházi Ákost szintúgy. Erre gondoltam, amikor azt mondtam, hogy nagy ágyuk. Világos, hát nyilván azok, akik most is parlamenti képviselők, nekik valahol el kell indulniuk a parlamenti választáson, hogyha ilyen falsúlyú előválasztások lesznek, az is azt bizonyítja, hogy milyen szinten kell vonjuk be a választópolgárokat ezekben a döntésekben. Én ebből a szempontból, a MSZP szempontjából optimista vagyok, hiszen Tóth Csaba 2014-ben is nyert, 2018-ban is nyert. Azt gondolom, hogy ezt az előválasztást is megnyer, és 2022-ben harmadszorra lesz Zugló országgyűlési képviselője. Vannak helyek, ahol hát dőlhetnek egy kicsikét, hogy a Harangozó Tamást támogatja Hatházi Ákos. Az pont egy ilyen szexárdi hely volt, ahol mind a ketten indultak volna. Most Hatházi bejelentette, hogy az ő részéről Harangozó Tamás. Ezzel mondaná az ember azt, hogy az ellenzéki előválasztás formálisá válik. Nem biztos, hogy így van. Nem biztos, mert nem csak pártok jelöltjei vehetnek részt az előválasztáson, bízom benne, hogy ebbe is meg tudom majd állapodni, de nagyon büszke vagyok erre, hiszen Szekszárd egy olyan választókerület, amit meg kell nyernünk a kormányváltás érdekében. És a Magyar Szocialista Párt politikusára és az MSZP-re hárul ez a felelősség, akkor mi ezt büszkén vállaljuk, és azon fogunk dolgozni, azért küzdünk, hogy Harangozó Tamás megnyeri ezt a választókerületet, mert ez pont olyan billegő választókerület, amit ha az ellenzék megnyer, akkor kormányváltás lesz Magyarországon. Ön indul egyéniben? Nem. Eldölt? El. Lista. Listán, igen. Köszönöm. Nézd, egy pártelnöknek nagyon sok feladata van, meg fogja látni, hogy nagyon sokan nem fognak egyéni körzetben indulni. Az MSZP-nek az a felelőssége, hogy az a hálózata, amit rendelkezésre fogunk bocsátani az ellenzéki együttműködésnek, az gyönyörű szépen működjön majd a rendes választások idején. Értem a szempontot. Köszönöm. Köszönöm szépen.